Ne ítélkezz felettem, mert nem jártad az én utamat. Láthatod a mosolyom, de nem látod mögötte a fájdalmat. Ne dobálj kövekkel, ha nem tudod, miért tettem. Láthatod a hibáim, de nem látod az összetört szívem. Léptem én is rossz útra, volt, hogy más ember voltam. De csak boldog lenni, ezen kívül semmi más nem akartam. Ne bánj szavakkal, ha valójában nem tudod, hogy ki vagyok. Láthatod a tetteim, de nem látod, mikor pofonokat kapok. Minden embernek megvannak a magában hordozott sebek, melyek soha el nem múlnak. Hiába telnek gyorsan az évek. Ezért mielőtt valakiről a rosszat mondanál, vedd fel a cipőjét és meglátod, ha felveszed, te leszel, ki letörli majd.